Bukán György vagyok, torosházi vállalkozó, alumínium öntözést üzemeltetek Torosházán, és csak annyit akarok a Tata autóról mondani, amik a benyomásaim róla, légy, hogy már ez a második kocsim. Nagyon meg vagyok velük elégedve, az elsővel 260 000 kilométert ment kupa nélkül. A második Tatát egy éve vettük, ami ez a kupa mellettem, de viszont nem tudok erről semmi olyat mondani, hogy negatív élményeim lennének. Anélkül túl dicsérném ezt az autót, egy mondatba fejezem ki mindig, hogy ennél csak drágább autó van, ennél jobb nincs.